Hát így néz ki most a csomagtartó, még bepakolás előtt. 8 óra lesz 5 perc múlva, és így néz ki most a csomagtartó. 10 óra 40 perc van, most értünk ide a horvát határhoz, és egy elég hosszú sorban állunk, ami egy métert nem megy. Na meglátjuk, mi lesz. Hát átjutottunk a határon, 30 perc alatt mindenféle probléma nélkül. Megyünk a tengerpartra. Átértünk akkor a határon, és az első helyen megálltunk, most rendezzük a szállást, kicsit eszünk, és megyünk tovább. Na hát megérkeztünk Horvátországban, délután 14:30, és hát ez a látvány fogad itt minket. Megmutatom közelebbről is, szóval gyönyörű a tenger, és hát megyünk le a városba tovább, megnézzük a szállást. Hát megérkeztünk a szállásunkra, és hát így néz ki a tenger, naplementekor. Hát most elindulok a szállás elől, és gyakorlatilag néhány lépés után forgalom nem túl nagy, de azért mindig jön egy-egy autó. Néhány lépés után ide, hogyha felmegyünk, akkor hát ezzel a kilátással találkozunk, és hát ez pedig a kilátásunk az apartmanból. 4:30 van, és ilyen a szállásunkon, így néz ki a naplemente. Hát nem mondom, hogy csúnya. Ez a konyhánk, gyönyörű szép, és itt a konyhában belül ennyire szépen glédába el vannak rakva az evőeszközök, nyitók, bornyitó, minden, úgyhogy le is kell mennem az áruházba egy borért. Itt van egy vágódeszka, itt alul gyönyörű szép edények, és a két rekeszes edény föl, hát most ez pont egy ilyen reszelő. Itt vannak a kávéfőzők, kávé és vízmelegítő. És hát seprű, szemetes és egy gyönyörű szép hűtő fagyasztóval, valamint egy ilyen kínálótál. Hát egy körülbelül egy 15 másodperces séta után érek ide, ehhez a konzumáruházhoz. Ne kell túl messze menni, ott a háttérben van egy Plodina áruház, mutatom. És hát akkor menjünk be, nézzünk szét az áruházba. Mit lehet itt kapni? Itt most az áruház, ahol beértem. Beértem itt az egyik sorba, hogy ne legyen mindenki szem előtt, de ott van is egy tölt sajnos. És hát az áruház méreteivel úgy röviden nagyjából ennyit tudnék elmondani. Úgyhogy azt hiszem, hogy nem lesz gond a választékkal. A Zeng főterét láthatjuk most itt. Éjszaka, hogy sétálunk az első este. És hát nagyon szép ez a kis főtér, kis városka, kis mini. De minden tökéletes. Kellemes az idő, nagyon. Van rajtam sapka meg sáj, de igaziból nem fázom egyáltalán. Lehet érezni, hogy ilyen kicsit tavaszias az idő. Ez nagyon hangulatos. 8,5 fok. Hihetetlen, kiváló. Karácsonyi hangulat, már durrogtatnak az emberek. Holnap szilveszter. Én nagyon kíváncsi leszek a holnapi napra. Nagyon-nagyon kellemes az idő. Rengeteg ember van. Autók folyamatosan. Hát sokszor itt férünk el itt a lenti sétányon. Annyian állnak itt mellettünk, vagy hát mennek, jönnek szembe mellettünk. És hát nincsenek ilyen nagy jaktok, de ilyen kicsi, kisebb, nagyobb halászhajók, kis evezős csónakok. De mint amúgy az előbb is, ami mellett az előbb eljöttem, például egy ekkora vitorlásszerű halászhajó áll itt. Aztán vannak ott bentebb is, amennyire lehet látni. És az egész parton végig vannak itt a csónakok. Nagyon sokan neveztek ki a naplementében ilyen halászhajók. Kisebb, tehát nem ilyen nagyon nagy halászhajókra kell gondolni, kisebb kis egyszemélyesekre. És hát így a távolban
nem olyan nagyon messze, 100-200-500 méter a parttól bevesztek, voltak többen, és hát nagyon gyönyörű, nagyon szép látvány nyújtottak a naplementében. 8 óra 21 perc van, ébredezik a kisváros, meg mi is, és ez a látvány fogad 8 óra 21 perckor itt minket. Egyszerűen annyira meleg van, hogy most ez a nagy téli kabát van rajtam, de izzadok, úgyhogy vissza kell mennem az autóba és felvenni a rövid kabátomat. Átértünk a Krük-szigetre. Annyira süt a nap, hogy fel kellett vennem ezt a sapkát. 13 fok körül van, és hát ez a háttérben látható gyönyörűség várt minket itt. Bárányfelhő nincs az égen, december 31-e van. A szilvesztert. Annyira meleg, hogy a vékony kabátunkban vagyunk. Sőt, ott látok fent két hölgyet, aki az egyik rövidújúban van. És gyakorlatilag el is lehet képzelni, mert annyira süt a nap. Itt a macskánk. Nagyon aranyos macsek. Adjál, adjál neki enni egy picit. Jó. Nézzük meg, hogy hogy eszik a macsek. Cic. Gyere. Ez nagyon okos. Hopsz. És eszik egy kis sajtot. Úgyhogy meg ilyen élményünk is van. Macska. Na hát beértünk Vrbnik városába. Rengeteg magyarral találkoztunk itt, ez az első, mert eddig egyet se láttunk. És most bejárjuk ezt a szép kis várost, hogy mi van itt. Ilyen picike kis keskeny utcák vannak. Egy olaszos kis toszkán falu. És ezen sétálunk most fel, és kíváncsiak vagyunk, hogy hova érünk ki. Egy nagyon aranyos kis templom, két fenyőfával. Sétálunk ezen az úton akkor lefele, ezzel a fantasztikus háttérrel, kicsit be kell fordulnom, és így látjátok továbbra is. Hát menjünk, és nézzük meg hova vezet. Hát én már látom. Thank you.
Lotuszószát jár, ugyan sokat tanul itt a könyve, mindjárt mi is beleolvasunk. Továbbra is ezeken a hangulatos utcákon. Időnként a lábam elé kell nézni, mert azért eléggé ilyen kavicsokból, kövekből kirakott utakon megyünk. Nagyon könnyen arcra lehet esni. Viszont minden lefolyik, tehát legalább nem áll meg a víz. Találkozunk útközben egy irdatlanul nagy hajótelepet, ahol rengeteg hajó állt. Most itt az a terv, hogy főzünk egy kávét, most itt a nappal szemben azért próbáltam itt a hátteret megmutatni, valamennyire talán látszik. Főzünk egy kávét, eszünk egy sütit. Na hát mi így szoktuk a kávét elkészíteni. Van egy nagyon helyre kis kávéfőzőnk. Ezt itt oldalról itt így bekapcsolom, így. Igen, azt rá kell hajtani, vicces hajtsd rá, jó. Bekapcsoljuk. Lehajtjuk, és mindjárt kész. Hát ilyen itt a tengerpart. Úgy látszik, hogy sikerült megtalálnunk Krük központját. Nem volt annyira nehéz, bár a GPS-nek sikerült volna körbe terelni és saját magunkat megtalálni 7,5 km után. De szerencsére ezt felülbíráltam. És hát mutatom egy picit közelebbről. Van, aki ugye hajóval érkezik. Csak nem Onassis van rajta. Bár már szegény talán nem. És van ott egy ilyen jó kis, igen zajos, nem tudom, hogy a zaj behallatszódik-e. Kicsit arrébb sétálok. Van egy zajos kis bár a túloldalon, már jó értelemben zajos. Aztán van itt egy ekkora hajó is. Ezek persze nem üzemelnek, ilyenkor szépen ki van kötve. Egy jó kis étterem, vagy hát ilyen, nem tudom, hogy mi szokott ott fent lenni, vagy csak simán kiránduló hajó. Mindenesetre jó méretes. Hát rajtam még mindig ez a nyári kabát, tavaszi kabát van, és egyáltalán nem fázom. Megyek a kávémért? Elkészült a kávé, a sütivel, kávézás kertben, a tengerparton. Egészünk. Na hát túl vagyunk a kávézáson, nagyon finom volt. Sütizésen. És a sütizésen is, köszönöm szépen. És most elindulunk a napos részre, és onnan mutatjuk, hogy milyen is ez a város. Úgy néz ki, hogy szerencsénk lesz, és odaérünk erre a napsütéses részre. Azért mondom, hogy szerencsénk lesz, mert a nap az sajnos nem sokára le fog menni. De most még újra előre kapott még egy pár percig. Itt van a nap. És itt van a város. Úgyhogy addig ennek se várt. De hát menjünk tovább, érjük utol. Hát kiértünk, ideig tart ez a tengerparti sétány, mármint a lenti rész. Nem sokat mutattam belőle, de majd visszafele még többet igyekszem. Csak hát próbáljuk itt a napsütést kihasználni. Hát gyönyörű még mindig az idő. Fantasztikus a part. Hatalmas hangulat van itt. A víz az rendkívül mély. Megpróbálom megmutatni. Hát ennyire tiszta, ez körülbelül 7-8 méter mély lehet itt lefele. És hát ez a
kilátás itt a széléről. Tovább nem forgatom, mert ott többen ülnek a szélén, és nem olyan túl szépek. Az előbb majdnem infarktust kaptunk, kezdődik a szilveszter. Épp ezt a gyönyörű naplementét szerettem volna megmutatni, amikor akkorát szólt. És hát itt a vízbe lehet, hogy így fognak halat egyébként. Lehet, hogy ez nem is a szilveszter, hanem a helyi horgászok fogják éppen az éjszakára való, az új évre való halmennyiséget. De mindegy, térjünk vissza erre a naplementére. Tehát ez így néz ki. És hát ez egy rendkívül szép kép. Találtunk egy kis utcát, amit most fogjuk magunkat és felfedezzük. Ki volt írva, hogy kamerával vesznek minket. Hát vicces, mert én is azt csinálom. Úgyhogy nekik nem lenne mindenképp muszáj. Viktor és Kokó. Hát ez elég jó helynek tűnik. Megnézem, megkérdezem, hogy mennyi egy kis Kokó, mert szilveszter ez amúgy sárta. Hát karácsonyi hangulat az itt is van. Szépen villog ez a nem tudom mi. És ott van egy jó kis karácsony összejövetel ott a háttérben. Úgyhogy azt megnézzük, hogy mi történik ott, mit adnak vajon ingyen. Na, itt állítólag van valami szép tér, templomtér, vagy valami ilyesmi. Most megnézzük, amíg világos van. Itt az utunk folytatódik ezen a vékony kis utcán, amely rengeteg mindent láttunk, de a teret még nem. Országban. Én, mint ez így működik, hogy rá kell ide lépni, alul, ott, és akkor kinyílik. Bele lehet dobni a szemetet. Na most ez fantasztikus. Nyilván első alkalommal nem vettem észre ezt a rálépőt, úgyhogy kézzel rángattam ki, de úgyis sikerült. Na hát felkapcsolták az esti világítást, úgyhogy ma már nem akartam több videót csinálni, de mégiscsak csinálok egyet. És hát lehet, hogy megtaláltuk azt a teret, amit nem sikerült megtalálnunk odafele úton. Egyébként itt egy hatalmas bástya van, és ezt az egész óvárosi részt, ez a nagy fal veszik körül. Ahogy nézem, oda lehet, hogy fel is lehet menni. Majd meglátjuk. Ma már lehet, hogy nem, mert zárva. Hát ez nagyon kis rendben van. De az autókat ez sose értem, hogy miért engedik idebe. A város éjszakai látképe, vagy hát az óvárosé. Nincs még éjszaka, de azt nem is fogjuk itt megvárni. De nagyon szépen néz ki. Egyébként az egész partsétány tele van ilyen feldíszített fákkal. Remélem látszódik valamennyire a képen. Szép karácsonyi szilveszteri hangulat. Azt elfelejtettem mondani, hogy ez az első szilveszterünk a Vienna külföldön. Hello! Júj, már majdnem éjfél van, készüljünk! Eljött az éjfél, és hát hatalmas durogtatásokat látunk mindenhol. Az új évi Birsling itt rotyog. Hát most 8 óra van, és a mai reggel ilyen egy picit ködös, de állítólag ez nem sokáig lesz ilyen. Itt fő a szuperfinom kávé, mindjárt megkávézünk, és utána lemegyünk a vízpartra körülnézni. Szilveszter utáni szombat reggel, viszonylag korán keltünk 8-kor, és jól bekávéztünk, Adrián csinált nagyon finom kávét. És most megnézzük, hogy milyen a tenger, mert azt mondták, hogy 10 órától sütni fog a nap. Szombat reggel van 9 óra valahány perc, és lejöttünk szilveszter után, egész korán keltünk. Ez egy igazi halászhajó, ami itt áll. Kicsit avittas, de szerintem azért ez használatban van. A köd pedig itt tart. Hát egyre nem oszlik túlságosan, de legalább szépen kiemeli ezt a kis várost ott. Amúgy nagyon hangulatos ez a reggel. A városnak itt egy ilyen kis csatornája, ami átfut gyakorlatilag az egész város alatt. Rengeteg sirály, amelyek a tenger elmaradhatatlan részét képezik. Én nagyon szeretem a sirályok hangját. Meg volt a reggeli sétánk.
Most megyünk vissza a szállásra, megesszük a reggelit. Éjszakára nyitva maradt egy résnyire a hűtő valahogy. Sajnos az olyan hűtő, aminek be kell nyomni az ajtaját, úgyhogy lehet, hogy töltött káposztát fogunk reggelizni, amit vacsorára szántunk, de hát meleg volt a teteje reggel, amikor kivettük, ugye egy korai ebéd. Megérkeztünk Crikvenicába, elkezdtük a rollerezést, Andika egy köröz körülöttem, és az egész utca ki van így hangosítva. Úgyhogy ezt halljuk most itt a háttérben. Nagyon érdekes. Hát ilyen jó kis spanyolos rész ez itt. Ilyen mindenféle fákkal, pálmafákkal megfordulok. Jó kis sétány is van erre. Rengeteg üdülőhely. Kicsit a jezolós jellege van ennek a Crikvenicának, tehát teljesen más hangulatú, mint Zeng. Hát most itt továbbra is körülnézünk, elég nagy városnak tűnik. Na hát itt rollerezünk most. Adrián megtalálta a Hotel Miramare kastélyt, vagy nem a kastélyt, hanem a hotelt. Miramare kastélye Olaszországban van. Vannak itt felújításos részek is, szép kis padok, úgy tűnik, hogy most rakták le őket. Kijutottunk a város forgatagából. Ez egy sokkal nyugodtabb része ennek a Crikvenicai résznek. Nincs is itt senki. Szóval nekem ez a tengerpart egy picit jobban tetszik, mint az előző. Itt tele volt rengeteg bezárt étteremmel, de nem annyira elegánsak. Ez kicsit a nagyipari. De a tengerpart maga az nagyon szép, főleg ezekkel a fákkal. Így ezek a kis horvát betonplacok, amik valószínűleg nyáron teljesen tele vannak. Hát most nem sok ember fürdik, viszont rengeteg madár. Azért mosolyog, mert harmadszor próbálom elmondani. Lehet, hogy itt innom kellene. Tehát Crikvenica roller túráján vagyunk éppen, és elindítottam egy alkalmazást, amit majd megnézzük, hogy egyáltalán működik-e, mert idefél nem ment, hogy mennyit rollerezünk itt el, mert kíváncsi vagyok. Hát jóval többet tudunk bejárni azért, mint gyalog, aminek örülök, mert igazából szép részeket tudunk itt megismerni, nem csak egy ilyen szűk körzetet, hanem gyakorlatilag szerintem egy jó 10 kilométeres pluszt meg tudunk itt ismerni. Erre fel már nincsen senki, de valószínűleg nyáron elég nagy itt is az élet. Egyébként az előbb egy ilyen épület elől készítettem ezt a videót, ezt a rövid kis bejelentkezést. Ez itt egy ilyen bár most nincs nyitva. És hát ez itt a tengerparti rész, amit az előbb nem tudtam felvenni, és hát a tiszta tenger mindenhol, és a betonkifekvők. Addig legurultunk itt egy ilyen nagyobb lejtőn, egy ilyen lenti részre, ott látszik a hátam mögött, azon jöttünk ott le, és hát itt van egy ilyen, mutatom, van egy ilyen szép tengerpart, nekem is fent olyan jónak tűnt, hát itt sem annyira vészes, vagyis hogy nagyobbnak tűnt fentről, jobban mondom, azt akartam mondani. És itt van itt fent egy ilyen szép kis kávézó. Persze zárva ez is, de legalább ez olyan jól néz ki. Hát, legalábbis messziről. Hát vannak itt is azért sajnos kicsit szakadtabb részei ennek. Idáig is sütött, csak hát nem vettük észre, mert mi a tengernél voltunk lent, és hát a hegyre kell feljönni, hogy süssön. Mutatom a látványt. Tehát így süt a nap, itt fent. Feljöttünk körülbelül 100 métert a tengerszinthez képest. És a tenger hátam mögött látható, jobban nem látható, csak egy hatalmas fehérség, ami nagyon szép. Majd rájöttünk, hogy az időjárás jelentés szerint 16 km a látótávolság, mi ezt 16 méternek láttuk. De hát itt most fantasztikusan gyönyörű idő van. Úgyhogy a nap hátralévő részét valószínűleg itt fogjuk fent tölteni a hegyekben.
lassan meleg lett az idő. Adriánon kabát sincs egyébként, csak mondom. Nincs, mert jól süt a nap. Egy szál pulóverben van. Most feljöttünk ide egy ilyen, hát nem tudjuk, hogy hova vezet ez az út, de nem is érdekel. Az a lényeg, hogy szép helyeken vagyunk. Nagyon jó a kilátás. És hát gyakorlatilag, mintha kettő külön földrészen lettünk volna, vagy egymástól több száz kilométerre lévő városban. Az egyikben volt 6 fok lent, a tengerparton. De szép volt, csak hát nem volt túl meleg. Itt meg hát, amint lehetett látni, kabát sem kell. Úgyhogy sétálunk erre, szemből süt a nap, háttérben ott látszik a hegy, kövek, kavicsok, csönd, szinte érintetlen természet. Csak hogy kicsit szürreális legyen az élmény, itt az autóúton, amin megyünk, egyszer csak fogta magát, és megjelent két ló előttünk. És hát, ha itt tovább próbálom videózni őket, akkor ott állnak még hároman. Négyen is. Vagy négyen is, ezek szerint szépen néznek minket. És egyébként ez az út. Tehát, hogy nem egy ilyen valami lepusztult úton megyünk, hanem egy rendes úton. Most a kocsiba azért nem szálltam ki, nehogy a hátsóba billentsenek ezek a lovak, de egyébként nagyon aranyosnak tűnnek. Egykedvűen legelésznek. Például itt ez is. Itt ő itt nagyban eszik, és van egy barátja, aki elbújt, ő félénkebb egy kicsit, úgy látszik. Nem lehet látni. De ő is eszik. Nos, az út folytatódik, az élményeink fokozódnak, amit már nem gondoltuk, hogy még lehetne fokozni. De sikerült. Ráadásul egy fantasztikus minőségű betonúton jövünk felfele, még tovább. Tehát 525 méterről most 825-850 méter környékére sikerült felérnünk egy másodperc alatt. És hát nézzük meg a kilátást. Nagyjából olyan érzés, mintha világ tetején állna az ember. És a távolból meg nem lehetne mondani, hogy az a tenger, vagy tenger van alattunk. Egyszerűen, mintha csak mi lennénk itt a világon Adriennel. Semmi zaj. Még állatok sincsenek nagyon, hát biztos vannak valamerre, de itt sehol semmi. Hát nincsenek szavak egyszerűen. Hát itt egy nem kicsi hegy előttünk, nem tűnik így nagynak, de hát nézzük meg, hogy jutunk fel. Na hát megérkeztünk, ennyi időbe telt feljönni. Nem volt olyan nehéz, de azért jó erőbe kell lenni hozzá szerintem. Thank you.
szerencsésen hazaértünk a hegyekből, tehát eljött az utolsó nap, nagyon jó volt, nagyon jól éreztük magunkat. Igazából nagyon élménydús volt, teljesen elteltünk az élményekkel, szuper idővel, sok helyet bejártunk, és nagyon jó helyen vagyunk, mert nem kell túl messze menni, nem kellett, és fel tudtunk menni a hegyekbe, a vízpartra, rengeteg lehetőség van, úgyhogy ma is már túl vagyunk egy hatalmas túrán. Úgyhogy jó étvágyat az ebédhez. 2022. január 2-a 16 óra 20 perc körül van, és pakolunk be az autóba, véget ért az a szuper nyaralás, nagyon sok élménnyel vagyunk teli, és indulunk haza. A picsába, de megijedtem. Rengeteg sírája maradt. Igen, mert lehet, hogy innom kéne. Na. Újra, sajnos ezt meg kell csinálni.